Mondd el. Hogy táncolja, na. Nem tudom, melyiket mondta Feribe. Én? Melyiket? Nem tudom. Hello, Szia. hello. Nem tudom. Melyiket? Eladom. Megalom még az éjjel kimullatom magam. Vigány, hogy olyan a nagyvágyam, és itt az öreg lány a sátorban. Hey! Hey! Ez lesz a legjobb. Dehogy. Mondjad, ne engemet nézzé! Hallod, azt a V betűformásot mondd már el. Jó. Várja, mindjárt tudom. Hogy kezdődik? Hogy kezdődik? Z betű? Tedd a lábad. Van két lovam, mind a kettő sárga. Míg az éjjel átvágtatók, Csehszlovákiába. Ez az. Még akkor is visszanézek, szép Magyarországra. De miért? Fáj a szívem, édes agyám, megfogsadok. Hello. Na de miért? Halljátok-e? De nekik. Lányok, de miért? Miért nincs néktek se irakott szoknyátok, de miért? Bezár majd a be, hogy ma nem szól a zene, menne, oda mennek a legény. Kész? Kész. Nincs még vége. Igen, jó. Kész? Igen. Na, Még egyet? hogy táncolok?